10 épületet tekintettünk meg a zsűrivel, és nagyon erős volt a mezőny, hatalmas felelősség és egy nagyon izgalmas feladat is, egy nagyon erős mezőnyből a legjobbat kiválasztani. A budapesti építészeti nívódíjra pályázók kiállítása a Fugában. Férjhez mentem. Egy kis faluba kerültem, ahol még az aposom nagy mesélő volt, és csak úgy elkezdett mesélni, és nagyon sok boszorkány történetet tudott, nagyon sok legendát. Csallóközi tájak és titokzatos történetek grafikákon a Forrás galériában. Aki nem jut el Budapestre, így lehetőség van arra, hogy egyrészt a határon belül és a határon túlra is eljusson az aranyév kapcsán ez a kiállítás, és tényleg lehetőséget biztosít arra, hogy minél több ember részese legyen ennek az emlékévnek. Aranymúzeumbusz a Dunakanyarban, valamint Figaro a Nemzeti Színházban, Advent a Hargitán a Külhoni Magyar Nemzeti Színház előadásában. Ezt kínálja a Súgólyuk szerkesztőműsorvezetője, Gózon Ákos. Figaro házassága avagy egy őrült nap emléke. Ezt a terjedelmes, ha úgy tetszik, kifejtős címet kapta a Nemzeti Színházban Beaumarchais népszerű színjátékának a feldolgozása, Sányi Fanni adaptációja. A címben már benne rejlik egyfajta játék az idővel, s ezáltal játék egy ismert történet motívumaival. Kecskés Barbara mikrofonja előtt a Susan, a grófné szobalánya szerepében látható Barta Ágnes és a rendező Sardar Tagirovszky. A 18. században igazi provokációnak számított Beaumarchais Figaro házassága. Nem mindennapi a hozzáállásod egy klasszikus műhöz. Van egy Eden nevű vállalat, amely a mesterséges intelligencia fejlesztésével foglalkozik, egy 21. századi gróf, és hát Figaro, mint a személyi titkár. Tehát tulajdonképpen pár évtizedet előbbre ugrottunk most az időben. Hogyan teremt kapcsolatot Beaumarchais korának világával ez az előadás? Megpróbálom tetten érni a szerzőnek azt a szándékát, ami az ő korára vonatkozhatott, és ami korunkra már elhalt. És ez a szándék egyfajta provokáció és újítási szándék volt, ami szembe ment a hatalommal, ami a polgárságot megpróbálta egy olyan dimenzióba helyezni, ahol a kisember jobban érvényesülhetett a nemesség akaratával szemben. És tulajdonképpen, ha én ezt egy kastély belsőbe teszem 4 fal közé, akkor az egy egyszerű bohózattá tudna válni. Engem meg az érdekelt jobban, hogy a gróf az ne csupán egy gróf legyen, mert a mi korunkban már nem nagyon sokat jelentenek a grófok, tehát azok ilyen muzeális darabok, mármint maga a grófság. Inkább az érdekelt, hogy egy hatalommal bíró ember, mert a gróf az egy hatalommal bíró ember a saját korában, és milyen lenne a mi korunkban egy hatalommal bíró ember, aki mindent ural. Tulajdonképpen mi az utolsó mencsvár, ahova elmenekülhet az ember, hogyha már nincsen fizikai tere, az a képzelete. És van egy alak, aki ezt is tudná uralni a vállalata, a cége által. Számos helyen tanultál színházmesterséget, fogalmazok így, hiszen színészetet is. Jelenleg a Marosvásárhelyi Művészeti Egyetemen negyedéves rendező-hallgató vagy, Bocsárdi László a mestered. Azokat a dolgokat, amiket tanulsz, tovább viszed ezeket a dolgokat? Szellemiségileg inkább úgy vagyok vele, hogy néhány ember meg tud erősíteni abban a hitben, vagy abban a fajta munkában, amit én is érzek, vagy amit szeretnék követni. Annyiban tovább viszem, hogy kapok egy-két jó tanácsot, és ezek a jó tanácsok életben tartanak. Az, hogy nem először dolgozol a Nemzeti Színház társulatával, mennyiben segítette ezt a munkát? Mindenkinél fontos egyfolytában újra kezdeni ezt az egészet. Inkább az esett jól, hogy Vinyánszky Attilától kaptam egy bizalmat, és ez a bizalom elég sok energiát adott. Tulajdonképpen én szabadúszó rendező vagyok, és az utóbbi hónapokban társulatról társulatra megyek, egy helyen élek egy 1,5-2 hónapot, mindig új emberekkel találkozok, és észreveszem, hogy azok a fajta problémák, amik felberülhetnek társulatoknál, azok nagyrészt belőlem fakadnak. Mérhető különbségek vannak társulatok között? Ugye évek óta rendezel Sepsiszentgyörgyön és Marosvásárhelyen. Inkább a csapat kollektivitásánál szokott érezhető lenni ez a dolog. Ott kint nagyon sokszor az emberek a természethez közel vannak, és arra vannak utalva, hogy gyakorlatilag egymással megosszák az álmaikat. Itt nehezebb, mivel ez egy 2 milliós város, ahol egyfolytában szaladgál mindenki színházból, filmbe,
filmről szinkronra. Nagyon nehéz azt a fajta csapat szellemet fenntartani, mert a színház az egyfajta paradox módon közösségileg meditálunk. Tehát közösségileg próbálunk elmélyülni önmagunkban. És én azt érzem, hogy ahhoz képest, amikor itt voltam, a 6-os számú kortermet csináltuk, ahhoz képest azt látom, hogy egyre jobb a hangulat, vagy egyre erősebb a hangulat a Nemzeti Színházban, és szerintem ez részben köszönhető annak, hogy egyre több a fiatal, és egyre jobban nyílnak ki azok a lehetőségek, hogy kiszakadjunk egy olyan fajta nem nemzeti színházra vonatkozó, hanem kollektíve európai színházi rendszerre vonatkozó tekintély elvű rendszerből, és ebből ki kell lépnünk, úgy érzem. Áginak adnám át a szót, ugye az idei évtől, vagy a Nemzeti Színház Társulatának tagja. Milyen volt ez a munka színészként számodra? Hát Szádár egy teljesen új vonalat hozott be. Szerintem így a próbafolyamatok alatt. A próbafolyamat elején például tréningeztünk is együtt. Voltak olyan időszakok, amikor egész hosszan estében nyúlóan tréningeket végeztünk. Teljesen más megközelítéssel érkezett, amihez nagyon sok bizalom kell. A szerep felépítése kapcsán, Susan szerepének felépítése kapcsán milyen kérdések merültek benned fel, és miből táplálkoztál? Milyen előzetes élményeid vannak a darabbal kapcsolatban? Inkább ilyen prekoncepcióim voltak, amik talán nem is túl jók, hogy úgy tekintettem erre a karakterre, hogy minden más szereplőhöz képest, ez egy talán ilyen színtelenebb. Azt gondoltam, és ez hál' Istennek megcáfolódott így a próbafolyamatok során, vagy így együtt Szárdárral megcáfoltuk azt, hogy azt gondoltam, hogy a szerelmesek mindig a kis rózsaszín, körülöttük történnek a dolgok, körülöttük vannak a színes emberek, a karakteres emberek, ők meg így elszenvedik, vagy elbájolognak egy dologba, és ez volt a legnagyobb félelmem, és ezt megfogalmaztam már szinte a próbafolyamat elején. Milyen a te Susannal? Még mindig a keresésben vagyunk, még mindig van 3-4 napom, ezért nem fogok tudni neked ilyen véglegeset mondani. Egyelőre próbálom afelé vinni, hogy mik azok a pontok, amikor már ő sem bírja, ő is visszaszól a hatalomnak, ő is ellene megy, mi az, amikor nem mer megszólalni, és a legérdekesebb az egészből, hogy mi az a pont, amikor felismeri, hogy mi történik vele. Ez még úgy ingadozik itt, de alakul. Minden alkotó, mindenki a saját maga lelkéből teremti azokat a könnyedségeket és azokat a nehézségeket, amiken végigmegy egy próbafolyamat, és gyakorlatilag ez maga a tanulás egy rendező számára, mondjuk az én esetemben. Nekem ami fontos akkor, amikor dolgozok egy csapattal, hogy megpróbáljak megismerni valamit bennük, valami olyan dolgokat, amelyek nem feltétlenül az ő megszokott félelmeikről szólnak. Általában mindig megpróbálom ezt a fajta rendszert megpiszkálni, mert ez mindenhol adott, ez természetes, hogy mik azok a biztonsági körök, hogy akkor mit kell tudnom ahhoz, hogy jól csináljam ezt a szakmát, hogyan kell körülbástyázni magamat ahhoz, hogy jól tudjam végezni, miközben mindenkire van egy szabadságra való törekvés. Én egy fokkal jobban szoktam talán a színészt talaj nélkül hagyni egy ideig. Mondjuk ez is változó. Ez a fiatal színésznőt így jobban elbizonytalanítja? Bizonyos szempontból igen, bizonyos szempontból nem, mert hogy ez nem úgy történik, hogy ő nem kommunikál velünk, csak ilyen félelmetes helyzetbe hoz, és ott hagy a színpadon mindenféle kapaszkodó nélkül, hanem hogy azért próba közben, után, előtt beszélgetünk a munkáról, és beszélünk arról, hogy merre tartunk, és mondjuk én is próbálom megérteni, hogy ő milyen szándékkal van. Tulajdonképpen az érdekel, hogy minél jobban elszakadjunk a szereplők séma szerinti felépítésétől, és minél jobban felé közelítsünk, hogy egy hidat teremtsük a szereplők és köztünk, hogy bármikor kibe tudjunk járkálni, a szerepből vissza hozzánk. Tehát én azt szoktam, hogy az ember és a szerep közé egyetlen egy akadály szokott állni, ezt úgy hívják, hogy színész. És ez az akadály az, amit az ember elkezd megtanulni ezen a pályán, hogy tulajdonképpen mit jelent, és egy idő után ez nem esedik, és már nem akadályá válik. De hogy mindenképpen az a fajta törékenység, ami a szerepre vonatkozik, hogy ő is bizonytalan. A szerepnek van egy energiája, hogy ő bizonytalan, és sokszor mi úgy fogalmazzuk meg a szerepet, hogy na, akkor én most tudom, hogy akkor mit fogok csinálni, meg fogom csinálni azt a szerepet, végigviszem, de megfeledkezek arról, hogy tulajdonképpen mi az ő törékenysége. És hogyha az emberi törékenységről megfeledkezek, akkor nem tudom, hogy milyen tüzet viszünk tovább. Ez olyan, mint egy pici lángot vinnél egy nagy viharban, ez a pici láng a szerep, és a nagy vihar az maga a dráma.
A szöveg Sényi Fannival együtt közösen született. A Beaumarchais szövegből indultatok ki? Igen, a Beaumarchais szövegből vannak hasonló pontok. Szerepenergiákban viszonylag tartjuk úgy 70-80%-ban a viszonyrendszereket, egy másik síkon tovább mélyítjük. Hogyan készülsz föl egy előadásra? Mi leülünk a dramaturggal, a zeneszerzővel, és hónapokkal előtte beszélgetünk, de ezek a beszélgetések inkább ilyen inspirációforrások. Tehát nézzük a szöveget, arra valaki hoz egy zenei témát, a másik hoz egy anyagot, mondjuk a jelmeztervező, és így szép fokozatosan egymást inspiráljuk, és így szoktam készülni. Engem tulajdonképpen az mozgat ilyenkor, hogy élő legyen. Minél élőbb legyen a dolog. Persze ettől még lehet, hogy halott színházat csinálok, de ez a törekvés lenne. Az előadásban élő videók, illetve felvételek is lesznek. Színpadi és filmes idők közötti utazás? Igen, érdekel a filmnek a mulandósága, tehát a felvett anyagnak érdekel az, hogy akkor azt valaha felvették, most már nincsen, most már egyfajta emléket látunk, tulajdonképpen ehhez kapcsolódik az egész témavezetésünk az emlékhez. Aztán érdekel az, hogy a színházban meg most történik a dolog, viszont ha nem vesszük föl, akkor csak az a pillanat ott egyszer elpárolog. Akkor is elpárolog az a pillanat, ha fölvesszük, tehát egyszer történik meg, megfoghatatlan. Érdekel az, hogy az ember mennyire vágyik arra, hogy van egy pillanat, amiben jól érzi magát, és néha örökre lenne abban a pillanatban, vagy annak a pillanatnak a hangulatát kitágítaná az életére. Nagyon szeretem, hogy az emberben van egy ilyen törékenység, hogy vágyik arra, hogy megfogja azt a pillanatot. Ez nagyon esendő gyermeki. És ezért érdekel a filmnek a vágya, ezért érdekel a színház, és közben vannak élővetítések is, ami a kettőt összeköti, a filmet és a színházat. A Figaro házassága, avagy egy őrült nap emléke a Nemzeti Színházban látható. Susan, a grófné szobalánya szerepében Barta Ágnessel és Sardar Tagirovszky rendezésében. Fennmaradni címmel látható a helenbai alkotó M. Nagy László fotóművész kiállítása a felvidéki Komárom Limesz galériájában november 16-ától. A tárlat megnyitójának programján a művész alkotásaiból készült diaporámavetítés és Batta György író gondolatai is szerepelnek. Északi szomszédunknál 2017 a Nemzetiségi Kultúra éve. A rendezvény programsorozat része. Sütő András Advent a Hargitán című drámáját mutatja be a Külhoni Magyar Nemzeti Színház. Köszöntöm a stúdióban az előadás rendezőjét, Rubó Dödönt, és Erős Ivett Andrea színművészt, aki a színház ügyvezetője, egyben a darab Bódi Máriája. Kezdjük talán először a színházzal, ne is a darabbal, hiszen a Külhoni Magyar Nemzeti Színház talán még nem annyira ismerős országszerte. Egy régióban azt hiszem már igen, ahol működnek, Kassán, Szerencsen, tehát ugye az észak-magyarországi régióban, országszerte talán kevésbé. A Külhoni Magyar Nemzeti Színház 2016. januárjában alapult. Igazából az a célunk, hogy a külhoni magyar színészeket összefogjuk és együtt tudjunk dolgozni. Persze az anyaországiakkal is ugyanúgy szeretnénk, de ez a fő célunk, hogy a külhoniakat fogjuk össze.
És honnan? Hiszen a külhoni magyar színészek is tartozhatnak társulatokhoz. Elég sok a szabadúszó igazából, szóval emiatt így elég könnyű dolgunk van, ha mondhatjuk ezt. Pillanatnyilag a társulatunk 5 tagból áll, ezek közt van 2 erdélyi, illetve 2 felvidéki. A harmadik tag, ő egyben a művészeti igazgatónk, ő is egy felvidéki származású ember. És akkor hozzájuk jönnek mindig produkciónként művészek, még akik kiegészítik a társulatot? Igen, egyelőre így tudjuk megoldani. A jövő évre úgy tervezzük, hogy már 12 fős lesz a társulatunk. És több helyszínen játszanak. Igen, most szerencsén van a magyarországi bemutatóhelyünk, itt csináltunk idén évados bérletes előadásokat. A jövő évben tervezzük, hogy Kassán is évadot csinálunk, bérletrendszert. Tehát állandó nézőkkel viszik már a bemutatókat? Igen, ez a célunk, illetve tárgyalás alatt van erdélyi bemutatóhelyünk is. Akkor most az Advent a Hargitán, ugye az a bemutatójuk, amelyik ezen a hétvégén a szerencsi közönség elé kerül. Ruboldödön a rendezője ennek az előadásnak, amely a 80-as évek végén egy nagy ikonikus előadás volt. Akkor 30 évvel ezelőtt a Sütő András által megírt Nagy romlás, amelyik elviszi az ember hangját, a kis romlás, az, hogy a hó miként temeti be az embert, hogyha nem vigyáz, milyen történelmi, milyen politikai jelentésekkel bírt. Mit mond ma az Advent a Hargitán? Hogyan lehet ezeket a jelentéstartalmakat a mai nézőnek megmutatni? Az 1985-ös Advent a Hargitán előadásnak nem csak színházi, hanem kultúrpolitikai és politikai jelentősége is volt. Ez volt az előadás, és ez az esemény, mert nem csak egy előadás volt, egy esemény volt, olyan értelemben, hogy ugye Sütő Andrást nem engedték át, a román cenzúra letiltotta az előadást, a magyar bemutatni szándékozóknak nagyon-nagyon sok munkájába került, és küzdelmébe került, amíg végre be lehetett mutatni, és az akkori kormányt és pártvezetőséget ez az esemény sor, sokszor tragikus esemény sor győzte meg arról, hogy az a politika, amit az erdélyi magyarsággal és a külhoni magyarsággal folytatnak, az tovább nem folytatható. Akkor az volt a vezérelv, a gondolat, hogy túszokkal teli repülőgépre nem lövünk. És ezt a párt és kormány vezetésének akkor fel kellett adni, mert kiderült, hogy ez így tovább nem mehet, hiszen az ott élő magyarság megsemmisítésére törekszik az a román rendszer. Tehát ez volt a fő jelentősége, azon kívül, hogy egy nagyon sokrétű, nagyon sűrű és egy nagyon szimbolikus, szép történet. Sütő András megfogalmazása szerint is egy jajkiáltás volt ez a darab, ez az előadás. És ma? Én azt gondolom, hogy ma ugyanúgy örök emberi dolgok vannak benne. Nagyon remélem, hogy az a sok-sok réteg, ami benne van ebben az előadásban, és az a sok-sok sütőféle gondolat és érzés, ami benne van ebben a darabban, a mi előadásunkban is meg tud szólalni. Csupa csonka családról szól, elmennek a gyermekek, rettegnek az öregek, hogy nincs jövő, mekkora felelőssége van az embereknek a párválasztásban, azon belül is milyen különleges szerepe van a nőknek. Úgyhogy igazából semmi nem változott azóta, csak az embereket elnyomó és megnyomorító hatalmak módszerei finomodtak. A drámának ugye legalább 2 síkja van. Van egy, amelyiket láthatunk a színpadon, a szereplők egymás közötti párbeszédéből, a veszteségekből, a szerelmekből összeálló háló, és van egy másik síkja, amelyik pedig egyfajta ilyen misztikus, mesebeli vagy mondabeli világot idéz. Ezt hogyan lehet a színpadon egyszerre megjeleníteni? Én úgy fogalmaztam, hogy ez egy gyönyörű ballada, ami magába foglal egy valóságos történetet, magába foglalja a fantázia képzeletvilágot, és a ballada tömörségével és fantasztikumával fogalmaz meg egy csomó dolgot. Tehát magyarul nekünk nagyon komolyan kell venni, és teljesen természetesnek kell venni, hogy azok a csodák, amik megtörténnek ebben a darabban, azt egy kicsit színházi eszközökkel aláhúzzuk, és hihetővé tegyük, hiszen egy balladában mondjuk Arany 200 ünnepét üljük, azt mondja Arany János az egyik csodálatos balladájában, hogy Vörös Rébék által ment a keskeny pallón, és elrepült. Ennyi. Tehát nem magyarázza meg, hogy azért repült el, mert átváltozott egy varjúvá, és nem, elrepült.
ebben az előadásban is, és a sütő darabjában is megtörténnek csodák, egy mécses egyszer csak 2 lánggal kezd el világítani. De a lényeg nem is az, hogy egyszer csak egy ilyen kis csoda megtörténik, hanem az milyen hullámverést kelt az eseményt észlelő emberben, jelen esetben Bódi Venczelben. Bódi Venczelnek, a darab egyik főszereplőjének ez a 2 láng a reménykedést hozza, míg a másik idősebb szereplőnek, Csudalátó Dánielnek pedig a lelkét ez már nem érinti meg. Tökéletesen kifejezi az ő jellemüket, hogy egy ilyen kicsi csodához hogy viszonyulnak. Aztán vannak nagyobb csodák is a darabban, de hát ezt hadd ne járuljuk már el. Ez a fajta csodalátás, a balladaértés, ez egy aktív részvételt kíván a nézőtől is. Hogyan lehet erre az aktív részvételre, erre a fajta továbbgondolásra serkenteni a színpadról? Például Máriaként. Nekem ugye a Mária szerepében egyetlen egy jelenetem van, viszont az szerintem eléggé meghatározó, és sok mindent megmagyaráz a néző számára. Nagyon jó módszerrel, nagyon érdekesen kellett megoldanom ugye ezt a színpadról a rendező úr kérésére. Nem volt könnyű, de ezt nem árulom el, hogy hogyan, majd jöjjenek el a nézők, és akkor meglátják. Az a nehézség ugye a szerepében, hogy viszonylag hamar eltűnik a színpadról, és mégis végig ott kell lenni a drámában, a darabban. Hát igen, ugye folyamatosan említést tesznek Máriáról. Ugye Bódi Venczelnek ez a drámája, tehát hogy Mária a lánya, őt elveszítette, mert elszökött a tengerre. Nagyon sok energiát igényel tőlem is. Kérdezte az előbb, hogy ma hogy szólal meg a darab. Hát ugye Mária, Bódi Venczel lánya szerelmes lesz, és elmegy a Hargitáról, a Székelyföldről, elmegy a tengerre egy Stég Antal nevű más nemzetiségbeli valakivel. És tessék, és onnantól kezdve nem megy haza, a gyermekét a nagypapának nem mutatja be, és a nagypapa ott ül egy kis hegyi házban, és várja, hogy egyszer csak majd meglátja a lányát és az unokáját. Hát miről beszélünk? Hát elmennek a gyermekeink Vencel, kiabálja Szerencsés Dániel rettenetes felindultsággal, aki meg a fiát vesztette el, akkor most erről hadd ne kelljen magyarázni semmit. A mostani bemutatón kívül ugye említette, hogy a színházban, a Külhoni Magyar Nemzeti Színházban már egy programsorozatot építettek fel a szerencsénézőknek. Mit kívánnak még? November 24-én lesz a Sári Bíró bemutatója, utána lesz a 3. bérletes előadásunk, egy vendégelőadás, a Veresegy Színház Hajmeresztő című előadása lesz, illetve az utolsó bemutatónk az pedig egy Apácák című előadás. Még azt árulja el, hogy hogyan esett a választás szerencsre éppen. Tehát, hogy a magyarországi játszó színhely miért éppen ez a nagy hagyományokkal rendelkező történelmi város, de mégiscsak kisváros lett. Mivel Kassa ugye az északkeleti régiónak volt a központja, így nyilván külhoni színházként magyarországi játszóhelyet olyat keresünk, ami az északkeleti régióban van. És nagyon egyszerű a közlekedés, ugye a 2 központunk, pillanatnyi központunk között, Szerencsés, Kassa, nagyon egyszerű a közlekedés, és ez is azért egy jó pont volt Szerencsnek. De itt nincsen olyan fajta színházi hagyomány, amire építeni szeretnének, inkább teremteni akarnak hagyományt, ugye? Igen, mi szeretnénk ezt így megteremteni. Ugye vidékről legközelebb Miskolcon van színház, vagy Nyíregyházán, attól függ, hogy a környéket azt hogy nézzük. Nagyon sok ember nem tudja megoldani, hogy elmenjenek színházba. Van rá igényük, csak valamiért a közlekedés nem olyan, vagy hasonló dolgok miatt, és mi ezt szeretnénk egy kicsit elősegíteni. Ezzel egy új szellemi és színházi régió is alakul tulajdonképpen, amihez sok sikert kívánok, és köszönöm a beszélgetést Erős Ivett Andrea színművésznek, Bódi Máriának, Sütő András advent a Hargitányában és Rubó Dödör rendezőnek. Búra címmel látható a Hermina alkotócsoport bemutatkozó tematikus kiállítása a Budapest Galériában.
A 2 éve működő közösséget zeneszerzők és képzőművészek alkotják. A csoportban különböző művészeti irányok találkoznak, idővel, egymás megismerésével, nyitottsággal elmosódnak a határok, és a tagok már önmaguktól keresik a közös alkotás lehetőségét. Ha szükségesnek érzik, reflektálnak is egymásra. Ez a kapcsolat inspirációval, újfajta gondolkodásmóddal látja el a művészeket, és az alkotók remélik, hogy a Budapest Galéria nézőit is. Egy-egy szép, ötletesen, felelősen, átgondoltan tervezett és gondosan kivitelezett új épület egy város ékszere lehet. Ellenben egy elnagyolt, átgondolatlan, csúnya ház, ránc vagy bibircsók egy település arcán. A Fuga Budapesti Építészeti Központ kiállításán most olyan terveket láthatunk, amelyek alkotói pályáztak a főváros 2017. évi építészeti nívódíjára. A pályázat eddigi történetéről, az idei tervek tanulságairól Csapó Balázs építész, a pályázatot kiíró és lebonyolító Budapesti Építészkamara elnöke, a nívódíj bíráló bizottságának tagja beszélt Borda Máté mikrofonja előtt. Családi háztól az Eiffel Palace irodaházig, óvodáig sok minden megtalálható. Milyen volt az idei felhozatal? Az idei felhozatal azt kell, hogy mondjam, nagyon erős volt. 17 pályamű érkezett, és talán egy-két olyan épület volt, ami egy kicsit elmaradt attól a szintől, amire azt mondom, hogy már érdemes pályázni. Végül 10 épületet tekintettünk meg a zsűrivel, és nagyon erős volt a mezőny, egészen megdöbbentő módon. Nyilvánvalóan egy hatalmas felelősség és egy nagyon izgalmas feladat is, egy nagyon erős mezőnyből a legjobbak közül a legjobbakat kiválasztani, vagy a legjobbat kiválasztani. Mik voltak a bírálati szempontok? Nagyon nehéz összegezni a bírálati szempontokat, mert maga az építészet egy integráló műfaj. Tehát amikor egy építész egy másik építész munkáját szemléli, akkor ugyanúgy a fejében a különféle részszempontokat végigpörgeti az ember és integrálja. Ebből nyilvánvalóan kiemelkedik az a szakmai szemlélet, ami talán a vágyfüleknek izgalmas és érthető, tehát mondjuk 2 hasonlónak tűnő épület között volumenében, funkciójában, kialakításában, architektúrájában hasonló épület között is egy-két finomság azért tud egy finomabb rangsort adni. Kiemelt szempont volt természetesen az a mondás, amit az UEA, a Építészek Nemzetközi Világszervezete idén jelmondatnak választott, nevezetesen a Climate Change Action, tehát a klímaváltozás miatti cselekvésnek a fontossága. De az volt a felemelő, hogy praktikusan azok a pályaművek, amik beérkeztek, mind rendelkeztek valamiféle környezettudatossági, fenntarthatósági vízióval, és legfeljebb abban mutatkoztak eltérések, hogy ez mennyire volt egy vezérgondolat, vagy inkább egy mellékszál volt csupán a tervezés során. A pályázatok áttekintésekor, az épületek bejárásakor le tudtak-e szűrni olyan tapasztalatokat, meg tudtak-e fogalmazni olyan jó gyakorlatokat, amelyeket jó szívvel adnak majd tovább? Elsősorban a legfontosabb tapasztalat az a hasonló pályázatok lebonyolítóinak szól. Mindenképpen ki kell menni a helyszínre, és meg kell nézni az épületeket a maguk valójában. Egész egyszerűen ez a művészeti ág nem fogadható be teljesen csupán képek, fotók, tervek alapján. A léptéknek a kérdése, a géniusz locinak a megtapasztalása a helyszínen elengedhetetlen, hogy az épület előbb említett finomságait be tudjuk fogadni és fel tudjuk ismerni. Most már évek óta tartjuk azt a gyakorlatot, hogy méretkorlát nélkül fogadunk pályaműveket. Ez talán furcsának tűnik a budapestiség gondolatával összeegyeztetni, mert nyilván mindenki a legfontosabb középületekkel, a sűrű belvárossal azonosítja Budapestet, de mégis a fővárosban van a legtöbb családi ház. A külső kerületekben ez egy nagyon jellemző épülettípus, és nagy örömmel
örömmel láttuk, hogy érkeztek elég jó pályaművek ebben a kisebb volumenű építési körben is. És hát ugyanúgy egy dilemmát is jelent mindez, hiszen hogyan tudja az ember összehasonlítani a nagyon nagy épületet, egy nagyon hangsúlyos helyen lévő épületet azzal a pici és finom intim házzal, ami tényleg egy vagy két családnak a lakhatását szolgálja, és ebben megint csak az architektúra az a vezérfonal, ami az összehasonlítást meg tudja teremteni. Tehát minden egyes épületet a maga nemében kellett megvizsgáljunk, és a maga nemében kellett értékeljünk. Azon nem gondolkoztak, hogy esetleg kategóriákat alakítsanak ki? Ez egy nagy vita volt a fővárossal közösen. Sokat beszéltünk arról, hogy mi legyen a nívódíjnak a jövője. Én magam azon az állásponton voltam, hogy hosszú távon az ad igazán értéket a díjnak, hogy ha kevés díj van. Szélsőségesen én azt hangsúlyoztam, hogy amellett érveltem, hogy csak egy díjat adjunk ki. Nem fogom lelőni a poént, hogy mi lett a vitának a végeredménye. Az elmúlt években, illetve minden korábbi időszakban az volt a trend, hogy 4-5 díj került kiosztásra. Én abba bízom, hogy egy új koncepció mentén tudunk egy kicsit fókuszálni a díj odaítélésével, külön hangsúlyokat ki tudunk emelni, mit tartunk fontosnak egy-egy adott évben. Környező országokban látunk olyan példákat, díjakra, amik nagyon jól tematizáltak. Példaként említhetem a Piranézi díjat, a Piráni építészeknek a környező tagországokat egyesítő díjat, ahol az általam előbb említett gyakorlat valósul meg. Évente egy díjat adnak oda, egy vagy két dicsérő oklevéllel, és ők úgy tudják tematizálni a díjat, hogy az anyagszerűség az az első egyes számú vezérfonal, ami alapján ők ki tudják választani a különféle pályázók közül, hogy melyik az épület, ami leginkább anyagszerűségében jelenik meg. Nálunk ez egy sokkal nehezebb kérdés, hiszen maga a város annyira sokszínű, hogy nagyon nehéz kiemelni a város életéből egy-egy olyan momentumot, vagy a város aspektusaiból egy-egy olyan momentumot, amire azt mondjuk, hogy na ez a legfontosabb, mert annyi minden más is jelentkezik. Tehát ezért végül is nem határoztunk meg külön ilyen tematikus szempontokat, hanem maradt a legvégső szempontként az építészeti értéknek a beható és részletes elemzése és vizsgálata. Fugában jelenleg megtekinthető az a kiállítás, amelyik az összes beadott pályaművet bemutatja, de nem lőjük le előre a poént, a díjátadásig titokban tartjuk a díjazottakat, és jövő hét csütörtökön lesz a ünnepélyes díjátadási ceremónia, ami egyben a kiállításnak is egyfajta finisszázsa. A főváros 2017. évi építészeti nívódíjára beérkezett pályamunkák a Fuga Budapesti Építészeti Központ kiállításán láthatók. Őszi irodalmi gála helyszíne lesz jövő héten pénteken 18 órakor a pesti Vigadó. A Magyar Művészeti Akadémia kétrészes előadóestjén a reformáció 500. évfordulója alkalmából mások mellett Albert Gábor, I. Gyula, Jókai Anna, László Fialadár, Oláh János és Reményik Sándor, valamint további kortárs magyar írók verseiből, prózáiból hangzanak el részletek neves művészek tolmácsolásában. Emellett irodalmi beszélgetésekkel, zenei összeállításokkal is várják a szervezők a közönséget. A következő helyszínünk pedig itt a Súgójuk műsorában hamarosan a Terész körúti Forrásgaléria lesz. Feketén virágzó ártéri fák, boszorkánymeséből előbújt grafikai szereplők és táncoló csipkebokor. Mindezekről hallhatják majd Lőrinc Zsuzsa képzőművészt Csallóköz ihlette kiállítása kapcsán.
Forrás Galériában, a Terész körúton az egyik legkülönlegesebb kép előtt ültünk le Lőrinc Zsuzsával a kiállításán. Ez, ami legalábbis számomra megkapó és elgondolkoztató, ez a Virágzó fa című képe, ugyanis az ember általában, hogyha virágzó fáról hall, akkor színeket lát maga előtt. Itt pedig egy fekete-fehér virágzó fát látunk. Fekete-fehéren, de mégis teljes pompájában. Mi ihlette ezt a képet? Ennek a képnek elsősorban a meghatározója a technika volt, amivel készítettem a képet, mezotinta, és egy csalóközi ciklus része, amit szintén ezzel a technikával készítettem, úgyhogy eleve adva volt, hogy fekete-fehérben kell megoldani a virágzó fát, és eddig nem is jutott eszembe, hogy ez különös lehet. Tehát önnek akkor természetes ez, hogy a színek fekete-fehérben is ábrázolható? Igen, teljesen természetes volt számomra, és úgy éreztem, hogy virágzó, bolond virágzás. De a kezdeti időszakomban, a művészeti iskola elvégzése után nagyon sokat foglalkoztam grafikával, mert grafikai szakon végeztem Cseppelák mesternél, aki egy nagyon jelentős cseh grafikus. Ez Prágában volt, igen, ugye? Igen, és ebben az időszakban főleg grafikával foglalkoztam, és annak ellenére, hogy sok színes grafikát is készítettem, és készítek is, annak ellenére ez a fekete-fehérben kifejezni magam érdekes volt a számomra. Ez a fekete-fehér virágzófa is Csalló közben áll? Igen, rengeteget rajzoltam, amikor ott éltem, a tájat. Gyönyörű volt figyelni a természetet, ahogy áradt a Duna, akkor nem lehetett átmenni a szigetekre, amikor asszály volt, akkor át lehetett gázolni a szigetekre, úgyhogy gyönyörű vidék volt ez, és nagyon sokat járkáltam és rajzoltam ott, úgyhogy a botlófákban azt vettem észre, hogy ezek fűzfák, amiket lebotoltak ősszel, és emberi alakra emlékeztető formát vettek fel sokszor ezek a fák. Nem lett volna számomra érdekes csak a tájat elkészíteni, hogy van ott egy botlófa, hanem épp ez volt a varázslatos, hogy ezek a fák mindig emlékeztettek valami asszociáció volt emberi sorsokkal, kettétört fa, vagy szerelmesek, összeboruló fák. Megláttam ezekben a lebotolt, megtorzított fákban az alakokat. A csallóközi időszak, amikor ott élt, ez miért volt fontos az ön számára? Mit adott az ön számára? Én városban nőttem fel, pozsonyi vagyok, és 20 éves koromig el se tudtam volna képzelni, hogy elkerülök Pozsonyból, mert nagyon szerettem, és egész fiatalon elkerültem Bajkára, férjhez mentem. Egy kis faluba kerültem, ahol még az apósom nagy mesélő volt, és csak úgy elkezdett mesélni, és nagyon sok boszorkány történetet tudott, nagyon sok legendát. Volt egy pásztor, úgy hívták, hogy Vesszősi pásztor, és ő tudákos volt. Ezek a tudákos pásztorok nagyon szépen tudtak dudálni is, és olyan ember volt, hogy beült a kocsmába, de hát, hogy a nyáj ne menjen szét, leütötte a legelőn a bottyát, és a bottyának olyan ereje volt, hogy az állatok csak körülötte egy bizonyos körben tudtak legelni. És már lelegelték az összes füvet, és nem tudtak tovább menni. Vesszősi pásztor meg ott a kocsmában ivott napokig, és egyszer a kocsmáros megunta, és mondta neki, hogy azért már fizethetne is, hogyha iszik, de megfizethetné azért néha, amit megivott, és a Vesszősi pásztor úgy megmérgett, hogy bedobta a dudáját az asztal alá, és a duda elkezdett játszani. És az egész kocsma népe táncolni kezdett, szóval nem bírták abba hagyni a táncolást, és a kocsma közepén kinőtt egy csipkebokor, és a kocsmáros és a kocsmárosné abban táncolt. És már teljesen összetépte a ruhájukat a csipkebokor, és tépte a húsukat, és könyörögtek a Vesszősi pásztornak, hogy már többet nem kérnek tőle pénzt, járjon nyugodtan, igyon, amennyit akar, de hagyja abba a dudálást, mert belehalnak, és akkor abba hagyta a dudálást, és megállt a tánc.
Ez a csipkebukortánc az, amelyik itt több képen is visszaköszön. Igen, Tehát itt láthatjuk különböző változatban. Ezek szerint ezt a témát ezt újra és újra elővette ön, újra és újra megalkotta, megformázta, hol, ha jól láttam, akkor ceruzarajzzal, hol linoleum technikával, ha jól láttam. Igen, így van, mert ezek a mesék úgy belekerültek a grafikáimba abban az időben, mert ez egy olyan nagy erő, ami ezekben a legendákban, mesékben, boszorkánymesékben van, és olyan embertől hallottam, akit nagyon szerettem. Így még nagyobb hatása volt az egésznek. Nem csak a mese és mondavilág került bele a munkáimba, hanem maga a természet is. Hatalmas nagy csalóközi szántóföldek is, amikkel, mikor oda kerültem, úgy nem igazán tudtam mit kezdeni, nem láttam nagyon ott a táj szépségét, vagy nem tudtam, hogy mi szép lehet abban, hogy ilyen hatalmas nagy síkság, szántóföldek. Pozsonyba jártam akkor dolgozni, és telenként teljesen fehér volt minden. Az ég volt fehér, volt nem is szürke, hanem fehér. Be volt havazva az egész táj, és a busz úgy kereste az utat, és mögé az autók csatlakoztak, hogy úton legyenek, ne menjenek árokba, és akkor kezdtem megérezni ezt a hatalmas erőt, ami ebben a tájban van. Aztán nyáron, mikor learadták a gabonát, mert ez tényleg tündérkert, ez egy olyan termőföld, ami kenyeret terem. Akkor éreztem meg ezt az erőt, ami ebben a tájban és ebben a csallóközi életben, emberekben van. Talán ez az erő, amit le tudtam talán menteni a munkáimba. És ebből az erőből aztán Prágába is vitt magával, hiszen most Prágában él, és tulajdonképpen a grafikától is elkanyarodott egy kicsit, hiszen most inkább szobrokat, drótszobrokat, elvontabb alkotásokat készít. Abban is megjelenik valamilyen módon ez a 20-30 évvel ezelőtti csallóközi élmény? Igen, mindenképpen én azt hiszem, hogy ezek a dolgok benne vannak. Van néhány témám, ami állandóan visszatér, a hullámzás, a másik a fészek, ami szimbolikus számomra, mert a meleget, az otthont adja, a fészek kerek, ezek a búzatáblák is, ahogy le vannak aratva, kerekek, mint a kenyér, melegség árad belőlük, szóval talán ezt vittem magammal sok minden máson kívül, csallóközből, és Prágából még inkább érzem az otthont ezekben a motívumokban. Lőrinc Zsuzsa csallóközi ihlette, vízparti vagy éppen boszorkányos hangulatú grafikái a Forrás galériában láthatók még egy hétig. Szalóki Ági Gyereki te gyöngyvirág című estje a régi magyar népköltészet, népi és úri muzsika értékeit mutatja be a Zeneakadémián november 15-én este. Közreműködnek Bodrogi Éva, Kónya István, Szászvárosi Sándor, Balogh Kálmán, Ökrös Csaba, Kalász Máté, Mester László Pintyő és Mihály Deák Barna.
Az életet már megjártam, többnyire csak gyalog jártam. Gyalog bizon, legföllebb, ha omnibuszon. Így írt Arany János Epilógus című versében saját utazásairól. A költő, illetve szellemi hagyatéka most mégsem gyalog, még csak nem is omnibuszon, hanem autóbuszon, múzeumbuszon járja az országot, az Arany 200 emlékév keretében. A közeljövőben Balatonfüredtől Seregélyesen, Szabadegyházán, Kincsesbányán, majd Győrön át érkezik meg november 22-én a Dunakanyarba, ahol Kismaroson, Nagymaroson és Vácott is láthatják majd az érdeklődők. A Petőfi Irodalmi Múzeum Arany Múzeumbuszáról Csörsz Katalin múzeológussal, a PIM Mesemúzeum szakemberével beszélgettem. Az Aranybusz a Petőfi Irodalmi Múzeumnak a vándorkiállítása, amely az aranyévhez kötődik és kapcsolódik. Egy nagyon-nagyon interaktív kiállítás ebben a sorban, és nem csak a buszban, hanem a buszt is körülveszik mindenféle kiállításhoz kötődő és kapcsolódó elemek. Magában a buszban megtalálható az Arany János pályáját, életét bemutató rész, mindenféle szövegélmények, játékok, természetesen gépeken ott vannak az interjúk, a legfontosabb irodalomtörténészek, híres emberekkel. Aki szereti az Arany János verseket, a szavalatban megtalálja ezeket. Megjelennek a zenék, megjelennek azok a helyek, ahol Arany János járt, tehát az utazásai, az, hogy ma hol találunk emlékhelyeket, milyen intézmények vannak, amelyek Arany Jánoshoz kötődnek és kapcsolódnak. Mit jelent a szövegélmény? Azt említette, hogy szövegélményt tudnak átadni a látogatóknak, az érdeklődőknek. Ez mit jelent pontosan? Ez azt jelenti, hogy a legismertebb Arany János szövegek, azok ilyen interaktív tálalásban jelennek meg, vagyis hozzá lehet nyúlni ezekhez a szövegekhez, és a szövegnek az elemeit lehet mozgatni. És az életrajzi adatok? Az életrajzi elemeket is egy ilyen érintőképernyőn találja meg a látogató, és hát amikor ugye rábökünk egy-egy ilyen elemre, akkor találkozhatunk a különféle életrajzi elemekkel. Az ember, hogyha múzeumra, és hát ezen belül persze múzeumbuszra gondol, akkor elengedhetetlenül fontosnak tartja a tárgyakat, a múzeumi tárgyakat. Egy buszban mennyire lehet tárgyakat elvinni például a Dunakanyarba? Igen, ez egy picit nehezebb egy tárgyat belerakni egy buszba, hiszen azokat a tárgyakat, amelyek korhűek, azokra ugye vigyázni kell. Tehát a buszban inkább azok az elemek kerültek bele, amelyek mozgathatóak, amelyek egy gépen elolvashatóak, kapcsolódnak az Arany Jánosi pályához vagy művekhez, és magát azokat a tárgyakat, amelyek az Arany Jánosi pályához kötődnek és kapcsolódnak, azokat pedig a Petőfi Irodalmi Múzeumnak a kiállításában találja meg a látogató. Tehát a buszban kevésbé fog tárgyakkal találkozni, de mondjuk, hogyha a busz környékén jár, akkor lehet, hogy találkozik egy olyan látogatóval, aki fogja a petrencés udat, és mondjuk megpróbálja megemelni. Tehát ilyen módon ott vannak, de relikviák konkrétan nagyon kevés van benne. Mit jelent ez, hogy a busz környékét is bevonják a kiállításba? Nem csak az vehet részt ebben a kiállításban, aki felszáll a buszra, hanem a busz hangulata és a busz környéke is már azt fogja mutatni, hogy ott valami izgalmas dolog történik. Mindenféle kvízeket, szójátékokat lehet a busz környékén is megoldani. Ott vannak a kötetek, amiben bele lehet lapozni, illetve ott van ez a bizonyos petrencés rúd is, vagy malomkő, amit meg lehet emelni a bátraknak. Mi az, amit ez a kiállítás tud adni a látogatóknak? Hát aki nem jut el egyrészt Budapestre, így lehetőség van arra, hogy egyrészt a határon belül és a határon túlra is eljusson az aranyév kapcsán ez a kiállítás, és nyilván egy picikét más szemléletet tud nyújtani, mint egy statikus kiállítás, amiben a múzeumba tudunk belépni, tehát egy külön világot jelent, én azt gondolom annak, aki ezt meg tudja nézni, és tényleg lehetőséget biztosít arra, hogy minél több ember részese legyen ennek az emlékévnek. Milyen foglalkozásokat terveznek? Tehát amik szervezett foglalkozások, azon kívül, hogy nyilván interaktívan ugye ezekkel a gépekkel, kiállításelemekkel lehet ismerkedni. Ahová jut ez a busz, ott a busszal mindig utazik két kollega a Petőfi Irodalmi Múzeumtól, múzeológusok, múzeumpedagógusok, akik segítik abban a látogatókat és az érdeklődőket, hogy megmutatják, hogy mi és hogyan működik a buszon. Hogyha egy iskolai programra jönnek, vagy inkább egy ilyen őszi időszakban, a Dunakanyarban is így leszünk majd ezen a 2 napon, hogy délelőtt jönnek az iskolások, ők szervezetten váltják majd egymást, mondjuk egy tanórányi időt tudnak ott tölteni, és a délutáni időszak az, amikor pedig a lakosság, a látogatók, az érdeklődők, a felnőttek el tudnak jönni, és meg tudják nézni, hogy mi minden zajlik a buszban.
és őket más hangon, más felkészültségi szintet igénybe véve is meg tudják szólítani? Igen, hiszen valószínűleg őket más dolog fogja érdekelni, hiszen más művekhez fognak kötődni, más fogja őket érdekelni, és hát szívesen válaszolunk azokra a kérdésekre, amit mondjuk a felnőttek vagy az idősebbek tesznek majd fel. Tehát a balladák azok biztos, hogy megjelennek, az Ágnes asszony ez egy ilyen kihajtogatható lepedővel, aztán a sejtelmes radványi erdő is megjelenik a kiállításban az egyik szövegértelmezésben, és inkább a fiataloknak szólóan jelennek meg az Arany János szövegek ilyen moderne feldolgozásban, például reppelt szövegként is meg lehet hallgatni, ahogy a fiatalok az osztálykiránduláson beülnek a busznak az utolsó sorába, fölveszik a fülhallgatókat, és ott szólnak ezek a szövegek abszolút mai értelmezésben és mai hangzásvilágban. Egy ilyen programra való készülődés az ön számára, muzeológus számára milyen feladatot jelent? Mennyiben más, mint épített környezetben, egy szép szokásos helyen bemutatni például Arany Jánost? Mindenképpen más, és mindenképpen igényel felkészülést, hiszen egy sokkal-sokkal szűkebb helyen kell, hogy mozgassuk mondjuk például a gyerekcsoportokat, hogy a gyerekek jönnek. Mondjuk én magyart is tanítok, tehát magyar tanár is vagyok egyébként, és azt gondolom, hogy ez arra is jó, hogy egy ilyen nagyon rendhagyó magyar órát mondjuk tartson az ember, és tényleg egy kicsit közelebb hozza Arany János költészetét és műveit, akár a gyerekekhez, akár a felnőttekhez, és hát a felnőttekben meg nyilván föl tudjuk idézni azokat a régi dolgokat, amikre szívesen emlékeznek, vagy szívesen olvasnak. Ön személy szerint mire szeretné felhívni Arany Jánosból a figyelmet? Tehát mi az, amit közelebb szeretne vinni, amit a legfontosabbnak tart, és most nyugodtan legyen személyes? Én nagyon szeretem Arany Jánosnak a nyelvezetét. Tehát én azt gondolom, hogy ma elolvasni egy Arany János szöveget is még egy csodálat. Én ugye legtöbbször a Toldit olvasom a gyerekeknek, akkor mindig egy rácsodálkozás maga a mű, hogy mennyire egy megformált és gyönyörű nyelven tudott írni Arany 200 évvel ezelőtt. A Petőfi Irodalmi Múzeum Arany Múzeum buszáról Csörsz Katalin múzeológus beszélt. Édesnéném, arra gondoltam, hogy így a munkám végeztével mindig írok majd Kennek, mert sok olyan különlegest látok, hallok, ami bizonnyal felvidítja, vagy éppen elgondolkoztatja Kendet. Nos, az a kérdés, vagy inkább ügy, sőt ügyláncolat, ami mostanában a leginkább reflektorfénybe lögdöste a hazai művészi élet egy-két szereplőjét, minden, csak nem felvidító. Történt, hogy egy nemzetközi hírű producerről az óceán túlsó felén kiderült, visszaélt a hatalmával, gazdagságával és erőfölényét a neki alárendeltek megalázására, vagyis zaklatásra használta ki. A hír hatalmas port vert fel, aminek nyomán kis hazánkban, a kulturális életben is előbb erről, aztán arról a helyi hírességről derült ki, hogy hasonlót művelt. A ráruházott művészeti vezetői feladatról azt gondolta, hogy az hatalom, és ha már hatalom, akkor az korlátlan. Együtt jár vele, ha nem is a pallos jog, de legalábbis a ius prime noctis, az első éjszaka joga. Vagyis hírbe hozottak azt hitték, büntetlenül hozhatják kiszolgáltatott, megalázó helyzetbe a tőlük függő beosztottakat, tanítványokat. Úgy tűnik, nincs így. A csúf tettekre, ha évek múltán is, de fény derül. Ám biztos, hogy csak a bűnösök fognak bűnhődni? A minap a föld alatt tömegközlekedve egy ellopott beszélgetés foszlányban már azt hallottam. Ilyenek ezek a színészek mind, romlott társaság, nincs mit tenni, ez egy ilyen szakma. Elgondolkoztam. Tényleg ilyen lenne ez a szakma? Az ítéletet lazán kimondó két utas vajon egyenként ismeri az ország minden színtársulatát, benne minden rendező próbáit, társulati konfliktuskezelési megoldásait? Az elhamarkodott általánosításoktól ments meg, uram, minket! Nem csak azért, mert ha a most kipattant ügyek kapcsán, ahogyan mondani szokás, fröccsenő sár mindenkit beterít, akkor az éppen a néhány valóban bűnös szégyenérzetét, illetve társadalmi megvetését kisebbíti, hanem leginkább azért,
mert a művészvilág jövője szempontjából is kulcskérdés a tehetség utánpótlás. Vagyis, hogy holnap után is oda kerüljenek a legjobbak a színpadokra, a kamerák elé. Hogy vállalják a kultúra az értékek közvetítésének meg annyi kiszámíthatatlan, fordulattal terhes pályáját. Ha ma a médiából és főként a híreket követő, felelőtlenül általánosító kommentárokból azt hallják a jövőjük útját kereső, és a művészet iránt már egy kis késztetést, egy kis tehetséget érző fiatalok, hogy ja kérem, ott mindenki ilyen, akkor könnyen előfordulhat, elhullanak legjobbjaink, de nem a pálya hosszú harcai alatt, nem, hanem még azelőtt, hogy egyáltalán megmérették volna magukat. Mert inkább választanak valami biztosabb erkölcsű, ráadásul stabilabb megélhetéssel kecsegtető hivatást, és retorikai képességeiket mondjuk ügyvédként, meggyőző erejüket kommunikációs asszisztensként, személyes varázsukat marketingesként fogják kamatoztatni. Szőkék legelébb, aztán feketék, végül barnák, és nekünk, a közönségnek meg nem jut más, mint a maradék. Hogy sikerül-e a művészetről megnyilatkozó nyilvánosságnak mértéktartónak maradnia, csak a bűnösöket elítélnie, és kerülni az igazságtalan általánosításokat a jövő érdekében, arról talán majd egy következő levelemben írhatok kennek. A Sógolyuk elkészítésében munkatársaim voltak Mali Andrea, Miklósi András és Molnár Endre. A nevükben is köszönöm a figyelmüket, Gózon Ákost hallották.